ott egy két szuka. Fordulj! Nem, ez anyu... Ez örege. Na, videó címe szopatjuk Szálleventét, nyomast! Széla! Ja! Ott van, figyelj! Most te összegyenes be! Elmentek a nagy hullámon. Ha nagyon gyorsan megy, akkor felül a tetejére, igaz? Érted, mert olyan gyorsan megy, hogy felül a tetejére. Annyira Élvezed, Levi? A verseny lefejelt! Milyen tud az ártól? Nyomjad, hogy rá videón. Ez jó, mi se rakja? Most éles kanyar! Hogy látod, hogy mennyire megy?